Áldatlan állapot uralkodik a Marosvásárhelyi RMDS-ben. Bakó Szabolcs önkormányzati képviselő lemondását követően a tanácsosi listán soron következő Kovács Árpád Géza is bejelentette, hogy nem vállalja a városi tanácsosi tisztséget. A sorozatos lemondások oda vezettek, hogy már csak 5 név szerepel a szövetség tanácsosi listáján. Egyre kritikusabb a helyzet a Marosvásárhelyi RMDS-ben. A múlt héten elindult lemondások sorozatát ugyanis tovább bonyolítja, hogy alig halkad olyan a 2016-os évi tanácsosi jelölt listán lévő személy, aki vállalná a tisztséget. Furó Judit lemondását követően a soron következő Tamási Zsolt, a katolikus gimnázium igazgatója azt mondta, nem vállalja a tisztséget, mert nem tud azonosulni azzal a típusú közkatonai szereppel, amelyben olyan döntések meghozatalára kényszerülhetne, amelyre a városi szervezet vezetői a frakciófegyelem alapján kérhetnék, és amelyről tudná, hogy nem a magyarság érdekeit szolgálja. Noha a soron következő Boros Gyula elvállalta a tanácsosi mandátumot, Bakó Szabolcs keddi lemondása újabb kényszerhelyzetet teremtett. A tanácsos azt mondja, az önkormányzati testület RMDS frakciójában kialakult helyzet már vállalhatatlan számára. Lemondására a Maros megyei ifjúsági egyeztető tanács Facebook bejegyzésben reagált. Köszönjük Szabi eddig if várathatatlan munkádat, azt, hogy érdemben képviselted a város fiataljainak érdekeit. Egyértelmű, hogy szemléletváltásra szorul a Marosvásárhelyi RMDS. Reméljük, hogy a kialakult helyzet megoldódik, és a munkát érdemben tudjuk majd folytatni, olvasható a bejegyzésben. A soron következő Kovács Árpád Géza bejelentette, hogy nem kívánja betölteni Bakó megüresedett helyét. Döntését a Facebookon közzétett videójában indokolta meg. Mivel személyes okok miatt szülővárosunktól messzire utazott, ezért a tanácsosi helyet nem tudom elvállalni. Habár úgy gondolom, hogy Marosvásárhelyi RMDS táján nehéz idők járnak, mégis úgy érzem, hogy az ember, amikor elindul egy megmérettetésen, akkor a neve nem csak egy listára kerül be, hanem jóban rosszban azt a megmérettetést vállalni. Elmondta, nem szokása a nehéz időkben meghátrálni, visszavonulni, de mivel ez a kihívás váratlanul érte, személyes programjai és céljai vannak, ezért nem tudja vállalni a tanácsosi munkát. Ugyanakkor arra kérte a soron következő tanácsos jelölteket, hogy vállalják a megmérettetést. Az RMDS önkormányzati képviselői listáján Bíró Csaba Szilveszter következik.